Joseph Fritzl átlagos családapának tűnhet, de az amstetteni álmos kisváros sötét titkokat rejt. A férfi 1935-ben született házasságon kívül, ami egész életére megpecsételte a viszonyát a nevelő anyjával. Már fiatal felnőtt korában megnyilvánultak aberrált szexuális vágyai, melyeket állítása szerint sokáig kordában tudott tartani. Számos alkalommal követett nőket a parkban, hogy titokban maszturbáljon a látványukra. Egy alkalommal azonban az egyik érintett észrevette, hogy mit művel Joseph, s konfrontálódott vele. Ennek után stratégiát váltott, és a férfi éjszakai iskolába járt, majd hazafelé a nyitott ablakoknál leskelődött, és mások szerelmi életének meglesésében lelte örömét. Egészen addig az éjszakáig, amikor a teljesen elhatalmasodott rajta a vágy, és betört az egyik házba, s megerőszakolta az otthon tartózkodó asszonyt. Emiatt a cselekedetéért börtönbüntetést is kapott 1967-ben. Egyes források szerint ekkor már ismerte, sőt, párban járt Rosemaryvel, későbbi feleségével, aki a szabadulását követően megbocsátott neki és megházasodtak. Joseph szeretett uralkodni mások felett, dominanciájának elnyomó erejét a családja is megérezte. Feleségét verbálisan bántalmazta, megalázta, porig rombolva önbizalmát. Az idők alatt 7 gyermekük született, de csak egy életét befolyásolta igazán, hogy Joseph Fritzl volt az apa. A kis Elizabeth más volt, mint a többi. Erősebb jellemű, s jobban inkább az apjára ütött. Erősebb volt köztük a szinergia, mint a többi testvérének. Csak hogy Joseph elméjében valami megváltozott, s újra előtört belőle a sötétség. Elizabethet 11 éves korától abuzálta, de az elnyomottak hangját ritkán hallják meg. Elizabeth, közeledve a 18. életéve felé, fontolgatta a szökést, de a nagykorúság nem a hőn áhított felszabadulást, hanem a teljes elnyomást és tehetetlenséget hozta neki. 1984. augusztus 28-án, a lány születésnapján apja egy kloroformba itatott kendőt szorított az arcához, s lefogta, míg el nem vesztette az eszméletét. Mire magához tért, már abban a föld alatti bunkerben volt, amit Joseph mérnök lévén saját kezűleg épített a hátsó kertben, amit ellátott egy, a tervrajzokon fel nem tüntetett titkos helyiséggel is, melyet egy vastag, hangszigetelt acélajtó választott el a pince többi részétől. A pince tilos volt a család többi tagjának, csak is Joseph kíséretében mehettek le. Amstetten városa örökre megváltozott azon a napon. Habár a szülők jelentették eltűnését, hollétéről senki sem tudott, kivéve Josephet. 1984. szeptemberében egy levél érkezett a családhoz, melyet Elizabeth saját kézjegyével látott el. Az üzenet tartalmából egy, a szüleitől elszökő vallási közösségben menedékre lelő fiatal, felelőtlen tinédzser sorai rajzolódtak ki, s mivel nagykorú volt, a rendőrség nem kereste tovább. Apja pontosan így tervezte, ezért vette rá erőszakkal, hogy írja meg azt a levelet, hogy attól a ponttól kezdve a lebukás esélyét a legkisebbre csökkentse. Elizabeth ekkor még nem is sejtette, hogy 24 éven át egy perce sem fogja elhagyni börtönét, s a betonfalak fogságában 7 gyermeknek ad majd életet, akik vérfertőző, abuzív kapcsolatból születnek. Az a tér, ahol a nő és később a gyermekei nagyobb része élt, mindösszesen 60 négyzetmétert tettek ki, párosulva mintegy 170 cm-es belmagassággal. A szobában volt televízió, illetve egy rádió, valamint konyha és fürdőszoba. A férfi rendszeresen meglátogatta a lányát, bedrogozta, verte, hogy uralma alá hajtsa és kihasználhassa. Egy időben felnőtteknek szánt filmeket is vitt le neki, hogy Elizabeth az azokban látottakat sajátítsa el, és úgy tegyen kedvére az apjának, ahogyan azt megtanulta. Egy nem hivatalos statisztika szerint nagyjából 3000 alkalommal közösülhetett Joseph Elizabettel a 24 év során. Ironikus, de meg kell jegyeznem, hogy Josephnek 7 gyermeke született Rosemarytől, és ugyancsak 7 Elizabettől, habár az egyik gyermek odalent lelte halálát, mivel Joseph az ő oldaláról érthető okokból megtagadta az orvosi ellátás biztosítását. Az első gyermek, Kerstin 1988-ban született, majd őt követte Stefan 89-ben, Liza 92-ben, Monika 94-ben, majd 96-ban ikreket szült, Alexandert és fivérét, utóbbi elhunyt, testét Joseph elégette. A nő utolsó gyermeke, Felix 2003-ban született. Közülük 3-at, Alexandert, Monikát és Lizát gondosan bepójázva, kosárban egy levél kíséretében helyezte el ajtajuk elé a férfi, majd meglepődés színlelve feleségével, Rosemaryvel felelősségteljes, szerető nagyszülőkként fogadták örökbe őket.
A mellékelt levelekben Elizabeth kénytelen volt megkérni szüleit, hogy neveljék fel nem kívánt gyermekeit. Így néhány év leforgása alatt Joseph 3 erőszakból született gyermeke, mint unokák kaptak helyet a családi házban. Szomszédaik elmondása szerint példásan nevelték őket. Joseph többször is lent aludt a pincében, azt hazudva a feleségének, hogy új munkájából kifolyólag el kell utaznia. A telefonhívásokat a bunker másik, pince oldalán intézte, s közben úgy tett, mintha a szállodában lett volna. Egyszer, állítása szerint közel járt a lebukáshoz, mivel éppen Elizabethnek és a gyerekeknek vásárolt be, amikor Rosemary szembe jött vele a boltban, de szerencsére a nő nem vette észre. Ezen is túlmenve, 1998-ban egy teljes hónapig hagyta magára az akkora már 2 gyermekét odalent nevelő lányát, mert feleségével elutazott Tájföldre telelni január 1-től február 3-áig. A pokol végül 2008-ban ért véget, 24 évvel azután, hogy a pincebörtönbe került. Christine rosszul lett, ezért Elizabeth megkérte apját, hogy vigye el a kórházba, amit még aznap meg is tett, azonban a férfi nem sejtette, hogy saját fegyverét használják majd ellene. Elizabeth írt egy segélykérő levelet, amit a lánya zsebébe rejtett, s az orvosi vizsgálatok során a kórház alkalmazottai meg is találtak. A legmegdöbbentőbb, hogy egészen addig, míg 2008. április 26-án Joseph ki nem engedte Elizabethet, hogy meglátogassák Christine-t a kórházban, a kórházi dolgozók nem léptek semmit az ügyben. Amikor megjelentek, viszont értesítették a rendőrséget, akik a helyszínre érkezve letartóztatták a férfit, s a majd 2,5 évtizedes rémálom a végéhez közeledett. A férfit több rendben elítélték, s jelenleg is börtönbüntetését tölti. Néhány forrás szerint, ha beszámíthatóságáról tesz tanúbizonyságot, 2023 vagy 2024-ben szabadlábra kerülhet. A család álláspontjáról nem tudtam meg sokat, részben azért, mert Elizabeth teljesen érthető okokból néhány nyilatkozaton kívül teljesen eltűnt a sajtó látószögéből, hogy saját és gyermekei megcsonkított életét csendesen, a múltat hátrahagyva élhessék le valahol, ahol senki sem ismeri őket. Ez nem egy mindennapi történet, és sajnos nagyon messze áll a boldog végkifejlettől, annak dacára, hogy véget ért ez a szörnyű korszak Elizabeth és a gyermekei életében. Igazán kíváncsi vagyok, hogy ti hogyan vélekedtek erről az esetről. Írjátok meg kommentben.